Már is a zenélés után itt vannak már a srácok. Sziasztok, Major Máté, Tuza Kristóf, Tóth Szilárd és Tóth Martin. Mit hallottunk most? Tapos rá című dalunkat az első bemutatkozó EP-nkről. Mikor alakultatok? 2011. január 21-e, azt hiszem ez a... Hú, ennyire pontosan tudjátok? Ez a megalakulás dátum, igen, most ünnepeltük nemrég, tehát az első évfordulónkat. Aha. Hogy jött össze a csapat? Ennyien vagytok különben, vagy vannak még többen? Van egy dobosunk, aki most sajnos nem tudott itt lenni. Hát a csapat az alapvetően változgatott egészen eddig a januári időpontig, ehhez ekkor lépett be Martin igazából, így ez a zenekarnak a végleges kialakulása. Az alapvetően Mátéból és Kristófból, aki nincs itt, a Lőrinc Kristóf belőlük kettőjükből állt alapból a csapat, aztán csatlakoztam én, majd Tuza Kristóf, illetve Martin, és így állt össze a csapat. Miért jöttetek így össze, vagy miért gondoltátok úgy, hogy alakítotok egy zenekart? Igazából megmondtuk azt, hogy csak ott van a hálószobában, gitározgatunk, meg dobolgatunk, és ki akartuk próbálni egymást. Ők már egyébként ismerték előbb is magukat, meg ők már zenéltek együtt párat, aztán igazából én találtam meg Kristófot, mint dobost, mert ugye azért dobost elég nehéz találni, úgyhogy ahogy megtaláltam Kristófot, így meg nagyjából meg is egyezett a zenei ízlésünk, meg ugye a elképzelésünk. De ezt akartam kérdezni, hogy tehát így azért öt embert összehozni, hogy egy zenei ízlést legyen, vagy hát valakit rá kellett beszélni, hogy ne ezt, ne azt, hanem... Különbözünk, ezt szükség én... a kompromisszumokra. Még most is. Aha. De ezt meg kell oldanunk, tehát ettől vagyunk egy csapat, azt hiszem, hogy ezeket meg tudjuk oldani, túl tudjuk tenni magunkat rajta. Aha. Stílusban hol helyezitek el magatokat? Ez az a kérdés, amit nem szeretnénk volna megkapni, mert igazából nekem heróton van ettől a stílusban való vasorolástól. Olyan zenét játszunk, amilyen jön, de hogyha nagyon erőködni akarnánk, akkor úgy szoktuk körbeírni, hogy alternatív rock, és akkor most már így az alternatívban minden beletartozik, szóval... És akkor elvesztünk most a kérdésben. Miért nem szereted különben? Tehát annyira felhígult ez az egész szakma, hogy igazából már mindenki játszik mindent, vagy? Nem, abszolút nem erről van szó. Szóval inkább én a korlátokat nem szeretem, és nem szeretem, hogyha csak egy dologra kell fókuszálni. Én így nagyon sokféle zenét hallgatok, nagyon sokféle inspirációt kapok, és mindenből szeretek egy kicsit markolni, és ezeket összegyúrni. Mindenkinek van mentora, minden csapatnak. Nektek van? Hogy már csak a fiúk is beszéljenek, mert ők csak nagyon jól ülnek, meg jól zenélnek, de... Mentor nincs. Példaképünk, azok vannak. Igen? Példakép mindenkinek van. Hát például nekem egy amerikai banda énekese, a Rise Against-nek az énekese. Nyári program? Hát próbálunk minél többet koncertezni, vagyis bulizni. És főleg most az új dalok írására is koncentrálunk így a nyáron, ugyanis, mint mondottam, májusban jött ki az első bemutatkozó kislemezünk, ami Disztópia címet kapta, és év végére, illetve a jövő év elejére tervezzük ennek a folytatását, Utópia címmel, szóval most ennek a dalszerzési munkálatai folynak. Az előzetesét. Ennek az előzetesét, a Disztópiát. Aha. Nehéz különben összehozni egy CD-t ma? Hát kell hozzá kapcsolat, ez a legelső dolog szerintem, mert nekünk is Martinon keresztül volt egy ismerősünk, aki... Tehát meg lehet azt is manapság tenni, hogy bemegyünk egy nagyon drága stúdióba, és ott hatalmas összegeket lehet ott hagyni. Olyanról is hallottunk, akik hát ilyen ismerősöknél vették fel, de az meg nem szól úgy, ahogy kellene, hogy szóljon, úgyhogy igazából tudni kell azokat az embereket, akik értenek a munkájukhoz, és őket meg kell találni, és igazából inkább ezen függ, hogy ezeket és az akik, embereket hát megtaláljuk. Persze felfedezik bennetek azt a lehetőséget, hogy... Hát aki tud még a mi dalainkhoz pluszt adni, és nem csak azt csinálja, hogy megnyomja a felvételt, és akkor... Hol lehet veletek találkozni közeljövőben? Ez képlékeny. Egyelőre saját szervezési koncerteket tervezünk, ugyanis a tavalyi évet végig koncerteztük nagyjából, tehát így megfordultunk különböző helyeken, Budapesten, Egerbe, itt a környéken főleg. Így az idei évet inkább arra szeretnénk szentelni, hogy minél több dalt írjunk, és most ez a fő célunk. Itt Gyöngyösen hívnak benneteket? Hát előre láthatólag lesz augusztusban egy vagy két koncertünk, ami kilátásban van egy másik zenekarral közösen, a Hauling Ray-jel. Velük lesz a Randi Bárban, azt hiszem, a koncert, bár még ennek a végleges dátumát mi se tudjuk pontosan.
meg még hívtak a Sörbárba is egy koncertre, de még arról se tudunk, tehát nem tudunk még jelenleg dátumot mondani, de vannak kilátásban koncertek, igen. Távolabbi kilátások. Ugye divatos a nagy tehetségkutatókon részt venni. Ti akartok ilyenben részt venni? Nem terveztünk ilyen nagyon ismert és nagyon nagy nevű tehetségkutatókon részt venni. Igazából a fiúk folyamatosan mondják, hogy nagyon hajtani kéne magunkat, de én inkább annak a híve vagyok, hogy önerőből és önszorgalomból felépíteni egy karriert sokkal nagyobb becsület, mint hogyha valakinek a farvizé neveznénk. Aha. Ez jó gondolat. Azt mondjátok meg nekem, hogy ti a zenélés mellett azért nyáron gondolom, hogy azért ti is egy picit lazítotok, ki merre, hogy tölti majd ezt a hátralévő másfél hónapot? Én sokat kutyázok a barátnémmel. Hát igazából szerintem ahányan vagyunk, annyi felé. Mert Kristóf és Máté és a másik Kristófunk is néptáncol, úgyhogy ők ezzel el vannak foglalva elég erősen. Jelenleg táborban vannak igazából. Táborban vagyunk. Ez csak a hologramjuk itt mellett. Elszöktetek! Át tudok kimondni a fején. Személy szerint én a nyarat talán majd a Balatonnál folytatnám. Kis szörfözés, úszás. No, köszönöm szépen, hogy eljöttetek hozzánk, és reméljük, hogy még fogunk hallani rólatok.